Üdvözlök mindenkit, Necrocrim vagyok. Jöjjön egy videó a fegyver attachmentekről, mert valaki kérte az egyik videómban, kommentben, hogy csináljak fegyver attachmentekről videót, és kérte konkretizáltan, hogy hát fordítsam le őket magyarul, és hogy mi mire jó, és ezzel is segítve őt a Cod Advanced Warfare karrierjében, és hogy látjátok, hát az enyém nem áll túl jól, igen, igen, kicsit sokat dolgozom, és Battlefield ezzel, jó, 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 kifogások, kifogások, tudom, tudom, tudom. Na, lényeg, ami lényeg, hogy rátérünk a lényegre, és rámegyünk egy kicsit a fegyveratasmentekre, és remélem, hogy nem fogok semmit kihagyni, ha kihagyok valamit, akkor írjátok oda. És akkor beszélni fogok, lefordítom a fegyveratasmenteket, elmondom, hogy mi mire jó, és beszélni fogok arról is, hogy hogyan célszerű választani egy fegyveratasmentet. Nos, menjünk például itt a bal 27-ecskére, amit láthatjátok, nem sok mindent rakok én rá. Honnan is kezdjem a fordítást? Kezdem hátulról, jó? Extended Mags az annyit csinál, hogy egy kicsit több ammót ad a fegyverednek. Szóval ennyi az egre. A Grenade Launcher, ugye elég egyértelmű, kapsz egy gránátvetőt a fegyveredhez. Quadro Grip az annyit tesz, hogy a célzás, tehát amikor szemhez emeled a fegyvert, az akkor gyorsabban fog megtörténni. Nem egy rossz dolog, mert amikor futsz és hirtelen kell szemhez emelni valamit, akkor a fegyvered gyorsan megy célozni. Néha a BF4-ben használtam ezt a perket, de aztán leszoktam róla, arról is beszélek majd, hogy miért. Parabolic Microphone, ez annyit tesz, hogy a hangtompítós fegyverek is megjelennek a kis térképen, szóval ha valaki hangtompítós fegyverrel lő, az meg fog jelenni a térképen. Ez azoknak hasznos, akik nagyon gyakran sűrűn nézik a minimapot, és nagyon gyakran tájékozódnak arról, én például olyan vagyok, szóval mondhatnám, hogy előszeretettel használhatnám ezt a parabolic mikrofon, de mégsem használom. Azért nem használom igazából, mivel hogy nagyon sokat játszom tapasztalatból, és nálam egyik alapperk az UAV, és az UAV azt, amit a leggyakrabban is össze tudok lőni, úgyhogy mondhatni azt, hogy UAV kb. Mindegyik percben, tehát mindig percében a játékban, és a társaimra is számítva, tehát gyakorlatilag fél percenként egy UAV átmegy, és a maga a hangtompító nem rejt el az elől, tehát nem rejt el az UAV elől, önmagában, ha csak nincs egy perked, amivel elrejtőz az UAV elől. Szóval, hogyha hangtompítóval lősz, bár nem jelensz meg a radaron, hogyha nincsen UAV, de hogyha van UAV, megjelensz a radaron, kivéve, ha olyan perket használsz, ami eltüntet az UAV-ról. De és a parabolik mikrofon arra való, hogy a hangtompítós lövések meglátszódjanak az UAV-on. Ilyenkor hiába van olyan perked, már nem tudom, hogy van olyan perk, ami ezt felülírja. Hiába van olyan perked, ha hangtompítóval lősz, akkor is meg fogsz látszódni az UAV-on. Nos. A foregrip, ez úgy néz ki, hogy jelenleg az egyik leghasznosabb fegyver attachment. Egyszerűen leveszi a fegyver visszarugását. Ennek nagyon sok előnye is van, például a múltkor Klavi barátommal beszélgettünk arról, hogy miért szeretem egyes fegyvereken és miért nem szeretem egyes fegyvereken, például a HBR-A 3. Felrakom rá a foregripet, de szeretem, hogyha a HBR-A 3 maga úgy rángat, ahogy rángat, mivel mostanában például nagyon sokat battlefieldezek, és ott a fegyvereknek visszarugása magas, és hogyha átjövök kódban, nincs visszarugás, fura a célzás, mert reflexből jobbra-balra rántom a fegyvert, ezáltal kódban mellőlövök, de mivel például a HBR-A 3-nak egy megnövekedett fegyver visszarugása van, ezért nem rángatom azt a fegyvert automatikusan jobbra-balra, hanem a visszarugás kontrollálom, és ezáltal sikerül lelőni az embereket, ezért is az egyik kedvencem a HBR-ra, mert nem kell annyira fókuszálnom a visszarugásra, és a legtöbb fegyvernek kódban nincsen visszarugása, vagy csak egy vertikális visszarugása van, és ez engem például mellélövése készített, úgyhogy hihetetlenül idegesítő. Azt akarom ebből kihozni, hogy a foregripet akkor hozd be, hogyha például
nagyon rá vagy szokva arra, hogy a fegyvert lövés közben jobbra-balra rángatod, mert próbálod lekövetni az ellenfeled mozgását. Most kodban, a mai kodban egyre erre már nincs szükség, úgyhogy a foregrip az egy olyan dolog lehet, hogy hogyha neked tényleg valóban arra van szükséged, hogy a fegyver precízen céloz, akkor fel kell ragd a foregripet, mert most valóban használ, de hogyha arra van szükséged, hogy egy kicsit rángasson, hogy ne kelljen te magad kontrollálni azt a lövést az ellenfeled mozgása után, hanem a fegyver intézi magától, akkor ne ragd fel a foregripet. Nos, ez a tracker, a wounding an enemy causes to show you on a minimap. Tehát annyit tesz, hogy ha meglövöd az ellenfeledet, ez a cucc, ez leköveti, és az megjelenik neked a térképen. Tehát megsebzel valakit, és az elrohal, vagy elbújik, akkor ott lesz neked a térképen, szerintem kifejezetten hasznosíthatatlan perk, mert kodban a szituációk annyira közeliek, hogy nincs olyan, hogy el tud menekülni igazából előled. Tehát nagyon ritkán, 52 000-ből egyszer előfordul, hogy eltűnik az orrod elől az az illető. Szóval ez egy hihetetlenül hasznosíthatatlan valami, szerintem. Az én véleményem. A stock az gyakorlatilag az annyit tesz, hogy amikor célra emeled a fegyvert, tehát célozva vagy, gyorsabban tudsz mozogni. Számomra, mondd megint csak, hogy számomra egy nagyon idegesítő attachment, mert nekem pont az a lényege, hogyha célozva megyek, kicsit lassabban megyek, hogy jobban tudjak fókuszálni az előttem lévő útra, mert ha valaki felbukkan hirtelen előttem, és én gyorsan megyek, akár el is mehetek mellette. Tehát, hogyha lassabban megyek, akkor van időm felfogni az információt, ami szemben jön velem a képernyőn, és meglátni az illetőt, aki előttem van. Laser sight, azt tudjuk. Acok scope, hát egyértelmű, ugye, szerintem amúgy, na igen, az ilyen sightokról hamarosan beszélek, hogy hogyan is kinek, hogyan érdemes kiválasztani ezeket a szájtok, hogy a thermal sight, ez semmi extra, látszódik és a képen így látod az embereket. Target az semmi extra, falakon keresztül látod az embereket, már hogyha, tehát ez olyan megbízható is, meg nem is ez a threat detection, szóval igazából szerintem hasznosíthatatlan és csúnyán is néz ki. Autofocus sight, ez annyira gizda dolog, ez az autofocus sight, szóval itt tök jól néz ki, hogy elmosódik körülötte a környezet, és befókuszálja neked az embert, de hogyha az ember kimozdul egy pillanatra is a red dot sightodból, akkor bemegy az elmosódott zónába, és így gyakorlatilag bukta, nagyon, nagyon rossz fajta, de biztos vagyok benne, hogy egy olyan 3-4 óra játék után hozzá lehet szokni ehhez is. Hybrid sight, az van egy négyszeres zoom és egy red dot sight keveréke. Ennyi, és a hagyományos red dot sight semmi extra. Na most ugye azért ezeknek a szkópoknak például megvan a maga trükke is, tehát többféleképpen választunk szkópot, illetve nem is olyan sokféleképpen, mindegy. Az egyik fajta módja, hogy figyelembe veszük azokat a bizonyos kis apró matematikai szabályokat, mert ugye a játék matematikai szabályokra épül, semminek nem nagyon jó a köze a valósághoz. Mert például, hogyha egy acokszkópot választunk, akkor tudjuk, hogy közelre nagyon rosszul lehet vele fókuszálni, és nehéz vele lőni. Ugye ezt mondhatjátok, de hát ez így van mióta a játékban. Igen, de hogyha a játékkészítő akarná, akkor meg tudná úgy oldani az acokszkópot, ugye programozás által, hogy közelre is jól tudj vele bánni. Na most a másik egyik módja, hogy hogyan válasszunk site-okat, tehát red dot site-ot, hybrid site-ot, acok scope-ot vagy bármit, az például az FPS tud lenni. Mekkora az FPS számunk, úgy tudunk választani hozzá scope-ot gyakorlatilag. Ezt például én COD 4-ben vettem észre, és például én a COD 4-ben, amikor elkezdtem játszani, kb. 15 FPS-en volt, és amikor később vettem egy jobb videókártyát, akkor már 105 FPS-em lett, és hihetetlenül megváltoztatta azt, hogy hogyan válaszom a kiegészítőket a fegyverekhez. Na, és elég, hát bonyolultasabb egy kicsit, ugye, hogyha kevés az FPS-ed, akkor annál hajlamosabb vagy választani egy szkópot a fegyverekre, ráadásul többnyire én legalábbis úgy csináltam, úgy választottam
szkópot, hogy megnéztem, hogy gyakorlatilag, tehát végigmentem az összes, és megnéztem azt, hogy az én szememnek egyrészt melyik a kényelmesebb, másrészt azt, hogy van-e egy olyan grafikai beállítás, ahol legalább 2-3 FPS-t emeljen azzal, hogyha én rázugolom a szememre, akkor annyira fókuszálja a dolgokat, hogy gyakorlatilag a grafikai teljesítmények kicsit megugorjon, ezért mikor kevés FPS-el volt, gyakorlatilag én mindenre raktam egy Red Dot Sight-ot, mert úgy vettem észre, hogy egy 3-4 FPS-el több FPS-el van akkor, amikor zoomolva lövök, így azért nagyban megsegítette a játékot, és amikor már sokkal több FPS-em lett, beszéljük például itt egy AK-ról Code 4-ben, akkor régen ráraktam egy Red Dot Sight-ot, mikor már több FPS-em lett, már levettem a Red Dot Sight-ot, mert idegesítő volt már. Hogy miért volt idegesítő? Azért, mert hogyha több FPS-sel lősz, és például egy AK-típusú fegyver, ami rángat nagyon, ha több FPS-sel lősz, akkor magát a Red Dot Sight-ot is össze-vissza rángatja, és nagyon gyorsan, és ez nagyon zavaró. Viszont, hogyha kevesebb FPS-sel lősz, kevesebb FPS-sel látod magát a visszarugást is, kevésbé zavaró, de viszont, hogyha nincs rajta az FPS, ha nincs rajta a Red Dot Sight, és kevés az FPS-ed, ugyanúgy lassabban látod a visszarugást is, ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag úgy éled meg a visszarúgás, mint a folyamatosan kitakarná a célt a szemed elől. És akkor ráraktam a Red Dot Sight-ot, mert a Red Dot Sight-on keresztül néztem a visszarúgást, meg nem volt olyan zavaró. De amikor 105 FPS-en volt a visszarúgás, csak egy pillanatra tűnt, amire lelőttem az ellenfelet, ezért az nem volt zavaró. Már egyáltalán nem, és a Red Dot Sight maga ugye kitakar valamennyit a képből gyakorlatilag, és magasabb FPS-nél azért nem látok játékosokat nagyon használni bármilyen szkópot, mert nem szeretik, hogyha kitakarja a képből a dolgokat. Úgyhogy én is például azért használok egy pár fegyvernél, nem használok Red Dot Sight-ot, például a balnál, vagy megint csak egy bal HBR alá használok, mert az nagyon rángat, és maga a piros pöttyöt követem, ahogy rángat, és én ezáltal nem mozgok jobbra-balra. És tehát például ugye a HBR-rel mondtam, hogy az a fegyver, aminek nagyon nagy a visszarugása, és egyrészt lassú is a visszarugása, ezért olyan, mintha kitakarna a képből dolgokat, a maga a célzója a HBR-nak, az gyakorlatilag eléggé kitakar mindent, tehát maga a fém célzója, eléggé kitakar mindent a képernyőből, úgyhogy például a célszerű rárakni a Red Dot Sight-ot, mert akkor tisztábbá válik a kép, hogyha célzó. Tehát ennyi minden alapján választunk egy Sight-ot. Tehát megnézzük, hogy mennyit akar ki a fém célzó a képernyőből, ha sokat, akkor rárakunk egyet. Megnézzük, hogy mennyire rúg vissza, ha nagyon zavaró, akkor rárakunk egyet, ha nem zavaró, nem rakunk rá egyet. Ha nagyon sok az FPS-ünk, akkor hajlamosak vagyunk kevésbé rárakni a Red Dot Sight-ot. Úgyhogy sok-sok-sok minden van, ami azért megbonyolíthatja ezeknek a szájtoknak a játékát. Nos, egy valamit azért elfelejtettem. Sose igazán adtam magyarázatra az itt kis lévő kis táblázatra, mert mindig úgy voltam vele, hogy kodban, és azóta is tartom magam ehhez kodban, erre igazán nincs szükség, csak alapvetően inkább két dologra van szükség, ugye, hogy figyeljünk, és ezt már sok-sok videóban is elmondtam. Az egyik ugye a fire rate, amire figyelünk, a másik pedig a damage. Tehát a damage ugye, hogy mekkorát sebez az adott fegyver, és milyen gyorsan lő, mert a lövési sebessége segít megválogatni azt, hogy milyen pályára, milyen fegyvert hozunk. Ugye kis pályára, szűk ívekkel inkább gyorsan lövő fegyvert hozunk, mert előben leszünk. Ugye távoli, hosszabb pályára inkább valami magasabb sebzésűt, és lassabban lövőt azért, hogy effektívebbek legyünk. Nos, de ugye itt van még egy csomó minden, van itt accuracy, van itt range, van itt handling és mobility, és ha nagyon szőrözni akarunk ezekkel, akkor bizony a játékokat, ha akarjuk, igazán bele akarunk menni ebbe a szőrözésbe, akkor alakíthatjuk ám úgy is, hogy mindez jó legyen. Szóval ugye hagyjuk most a damage-et, és hagyjuk most a fire rate-et, mert most már a többi szőrös dologgal fogunk
játszod az, ugye az accuracy, például ugye itt van az acok scope, ami levesz az accuracy-ből minusz 2-t, akkor hogyha ez van, akkor tudnod kell, hogy, tehát, hogy bele kell gondolni a játékodba egy olyan szintű, hogy tudnod kell azt, hogyha az accuracy-ből levesz minusz 2-t, az azt jelenti, hogy a közeli ellenfelekkel nehezen fogok elmállni, tehát távolabb kell tartanom magam a csatától, és úgy kell kiszednem őket egyrészt. Ugye? Akkor itt van a termászájt, ami a handlingből levesz minusz 2-t, ami, hogyha ezt le akarjuk fordítani játékra, megint csak annyit fog jelenteni, hogy a fegyver, tehát maga a képernyőn, amit látni fogsz, nehezebben fogod tudni átvenni az információt, és nehezebben fogod tudni kezelni azt az információt. Ez annyit kíván, hogy meg kell várd az ellenfelet, amíg eljön hozzád, egy biztos ponton kell lenned, nem kempelned, de egy biztos helyen kell lenned ahhoz, hogy meglepetés erejével tudj támadni. Szóval, hogyha egy olyan fegyverszállítást raksz be, ahol a handling kevesebbre esik, ha nagyon szőrözni akarsz a játékkal, mert hogy még kezdő vagy, vagy nem tudod, hogy mit csinálja, igazából szerintem még mindig lényegtelen, akkor úgy kell megválogatni a játékodat, hogy valahogy megvárt, hogy az ellenfeleket eljöjjenek hozzád, és egy biztos pontra, egy biztos területről, amit jól ismersz, és ahol magabiztosabb vagy, hogy ne kelljen a fegyver, hogy csak a fegyver handlinggel foglalkozz gyakorlatilag, vagyis hogy megvárt, hogy meglepetést okoz neki, hogy ne te kerülj bajba gyakorlatilag, hanem ők kerüljenek bajba. Accuracy, mobility. Beszéljünk egy kicsit ugye a mobility-ről, csak nem tudom, melyik vesz le a mobility-ből gyakorlatilag semmit, csak ez ugye a stock nevezetű kis attachment hozzáad a mobility-hoz a plusz 2-t, de viszont levesz az accuracy-ból. Kicsit trükkös hülyeség az egész, mert a kettő összefüggésben van. Ha magasabb a mobility-nk, az azt jelenti, hogy könnyedén mozgunk át a pálya egyes akadályai, vagy könnyedén mozgunk át a teljes pályán, magyarul fel tudjuk venni a játék tempóját, vagy akár gyorsabbak is tudunk lenni a játék tempójánál. De ha viszont minusz 2-vel levesz az accuracy-ból, akkor gyakorlatilag pontosan ugyanott vagyunk, mert az accuracy az, ami megakadályozza azt, hogy gyorsan reagáljunk közeli helyzeteknél, hogyha az accuracy elmegy, akkor buktuk is, de hál' Istennek, ugye, itt a másik trükk, hogyha nagyon trükközni akarunk, akkor például ott a bal, rárakjuk ezt a stock nevezetű dolgot, és rárakunk egy foregripet, akkor gyakorlatilag a közeli csatákra is egész jól fogunk tudni kijönni, a fegyver nem fog rángatni. A balnak az Iron Sight-ja, tehát szkópok nélkül, redoszer nélkül a bal nagyon kényelmes fegyver, ezért például a stockot egy gyors léptékű játékra, hogy lepörögjük az ellenfelet, hogy gyorsan lépjünk az ellenfelet, nagyon-nagyon hatékonyan fel tudjuk használni. Mi van még, amiről beszéltünk? Tehát, ja, például a mobility accuracy összefüggése ez tud lenni, hogy akkor egy olyan fegyvert választunk, ami megadja mind a kettőt, kiüti valahol. Szóval trükkösnek kell lenni, és ezért kell mondom megnézni, hogy mit válogatsz, de hogyha már amúgy is nagyon benne vagy a játékba, és jól tudsz lőni, akkor rájössz, hogy gyakorlatilag mindegy, hogy milyen attachmentet raksz már rá, mert már vagy annyira jó, hogy kettő fog számítani, és ez pedig a fire rate és a damage lesz. Megint eszembe jutott valami, annyi még, hogy mikor tanulunk meg egy fegyverrel jól lőni, mikor bánunk jól egy fegyverrel, mikor van az, hogy hogy igazi mesteré vagyunk a fegyvernek, és ez most egy fizikai megfogható dolog a fizikai helyzet, az idő az mennyire fizikai megfogható dolog, tehát egy mérhető fogalommal fogom nektek elmondani, tehát akkor fogunk tudni már jól kezelni egy fegyvert, amikor körülbelül eljutottunk oda, hogy egy jó 5-6 órát lőttünk vele a játékban, mert addigra jutunk el arra szintre, hogy már annyira jól tudjuk kezelni a szituációkban azt az adott fegyvert, hogy gyakorlatilag csak a környezetre kell, hogy figyeljünk, tehát a fegyverre nem, és ahogy lövök, mert minden reflexzerűen jön, de ennek játékban el kell teljen egy olyan 5-6 órának, el kell teljen egy olyan srác per kb. 500-600 killnek,
hogy tökéletesen meg tudjunk kezelni egy fegyvert, de most már tényleg ennyi volt, köszönöm a figyelmet, sziasztok!